Sziasztok! Ebben a videóban egy olyan videó készül nektek, ahogy ígértem tegnap, amikor bemutattam, hogy ebben a kis naplóba mit írtam már a videót, szóval mit kaptam névnapomra, mert múlt hét csütörtökön volt a névnapom, és akkor kezdjük is el. Az első egy ilyen kis naptár, ahogy látjátok. Ott van, hogy ez például 28-a, és itt egy ilyen vonalas, hogy mit tervezel. Vagy esetleg itt például, most megkeresek nektek, 23-a videó lesz. Ja, hát ezt kaptam egyik tanáromtól, az ügyeletes tanáromtól. Apukámnak a főnökétől, mivel őt ismerem, tőle pedig egy ilyen Garfieldos telefontartót kaptam. Így rá kell így rakni a telefont ide, és akkor ez megtartja. Ezt használtam tegnap videózáshoz, csak ugye most ezt be kellett mutatnom, szóval most egy doboz tart titeket. Ez az alján pedig ez kerámia, és nagyon hamar eltörik, ugyebár, szóval vigyázni kell. És itt lukasos, és ja. Amit a mamámtól kaptam, az pedig egy ilyen lovés maci, nagyon puha, és ezt azért kaptam, mivel anyukámhoz költöztem, és a szüleim elláttak is, hogy emlékezzek rájuk mindig. Nagyon cuki, nagyon szeretem. A következő, ezt apukámtól kaptam még 5000 forintot, de abban már csak 2 van. Szóval az 5000 forinton kívül, amit kaptam apukámtól, választottam ezt a CD-t, ez a Szerelmes Bájtar. Ezt kaptam, mert ugye ezt én választottam, mert választhattam egy CD-t, amikor benn voltunk egy ilyen boltban, ahol lehetett ezt kapni, és csak ez egy volt már csak, és úgy gondoltam, hogy akkor erre lecsapok. Amit megkaptam a mamámnak a barátjától, az pedig egy fényképezőgép, mert múltkor volt abból baj, hogy az anyukámét elvittem, szóval most kaptam egy ilyet. Ennek láthatjátok, hogy van tokja, ez 2 cigzáros. Az első cigzáron most jelenleg semmi nincs, mert ebben pótelemek voltak. De ez már a második elem, mert ebben a csomót fotóztam. Ezen kívül itt van még egy ilyen zseb, ezt majd én nem tudom, mire fogom használni, és az utolsóban pedig van a fényképezőgép. Ez egy angol fényképezőgép, hát egy ilyen. Így ha ezt így hosszan megnyomod, így kijött, és akkor le is fotózlak titeket. Automatára van beállítva, tehát érzékeli, hogy így mikor, ezt mindjárt ki is törlöm, hogy mikor kell. Szóval ezt ilyen napakasztós, és ez pont az én méretem most. Hát ennyi volna ez az 5 perces videó. Ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. A feliratkozás mellett nyomjátok meg a kis csengőt, ne felejtsétek el. És még egyszer elmondom, hogy szeretnék egy kérdezfelelet videót, ezért az előző videómban, vagy erre a videó alá, ha eléri a 10 feliratkozót vagy csatornám,
akkor fogok egy keresztfeletet csinálni, mégpedig a pléten is ott leszek a következő, és a következő pléten megtaláltuk, és lesz egy Beverage-is teám is, szóval még nem lesz, tehát be fogom jelenteni az egyik videómban, hogy mikor lesz Beverage-is teám, és igen, és ne felejtsétek el, ott leszek a pléten, keressetek meg, aláírok minden, szóval ott leszek én is a pléten, és ja, de csak akkor leszek ott, ha eléri a 10 feliratkozót az egész csatornám, és csak akkor lesz ugyebár akkor leszek ott a pléten, mert még nem éri el a 10 feliratkozót, vagy esetleg a 20-at a következő plétén, tehát 10, hát amíg nem éri el a 10-et, ez addig se kérdez-felelek videót nem tudok csinálni, se nem megyek el a plétre, mert a 10 feliratkozót. Sziasztok!